1996. augusztus 15-e, csütörtök, este 20 óra. A helyszín Atlanta, az olimpiai stadion. 11 nappal a centenáriumi nyári olimpiai játékok befejezése után a világ ismét Georgia állam fővárosára figyel. 1960 óta Róma, Tokió, Szöul és Barcelona után most Atlanta is csatlakozott azokhoz a városokhoz, melyek nem csak az egészséges, de a paralimpiai sportolók versenyeinek is otthont adtak. 80 000 néző előtt színpompás show műsor keretében az Egyesült Államok alelnöke megnyitja a 10. paraolimpiai játékot, a látás- és mozgássérült sportolók 4 évenkénti nagy seregszemléjét, melyen most először vesznek részt az enyhén szellemi fogyatékos sportolók is. A ceremóniamester egy világhírű sorstárs, a Superman alakítója, Christopher Reeve. Éjfél is elmúlt már, amikor az est fénypontjaként Mark Wellman teszi meg az utolsó, nem mindennapi utat, nem mindennapi módon a fáklyával. Majd fellobban az olimpia lángja, és hivatalosan is kezdetét veszi a 10. paralimpia. De vajon tudjuk-e valójában, kik is ezek az emberek? A sport kiváltságosai? Sportolói elit? Nem. Ők sorstársaik annak a közel 600 000 mozgás, látás, hallássérült és értelmi fogyatékos honfitársunknak, akiket a 10. paralimpiai játékon hazánk színeiben képviseltek, becsülettel, nagy-nagy sikerrel. Ők több mint 40-en edzőik, szüleik, családjuk és barátaik segítségével, vasakarattal, szorgalommal, az életbe vetett hittel példát mutattak és bebizonyították, hogy a sport segítségével is van kiút egy olyan helyzetből, amit a kegyetlen sors rendelt számukra. Az emberi szellem diadalát volt hivatott hirdetni az atlantai paralimpia jelszava, azzal a céllal, hogy a résztvevők megváltoztassák a nézőközönség szívét, és új gondolkodásmódot alakítsanak ki. Hogy ez mennyire fog sikerülni? Már csak rajtunk múlik. Ők megcselekedték, mit megkövetelt a paralimpia eszméje.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Köszöntöm Horn Gyula miniszterelnök urat, Világosi Gábor politikai államtitkár urat, Galló Rezsőt, az OTSH elnökét, és minden kedves megjelent vendégünket, de külön tisztelettel és szeretettel köszöntöm a paralimpián részt vett sportolókat, vezetőket, szakvezetőket, akik kedvéért ma itt összejöttünk, akik sikereit szeretnénk ma itt ünnepelni. Hallgassák meg először az önök tiszteletére rendezett műsort. Pierre de Coubertin, Óda a sporthoz. Istenek ajándéka, sport, élet éltető vize. A nehéz munka idejébe ki szórod boldog fényedet. Követe vagy te a régen letűnt napoknak, mikor ifjú örömben mosolygott még az ember, s fölfelé hágott a napisten, s kigyúltak a hegyormok, s távoztakor fénybe merültek a magasságos erdők. Igazságos vagy te, sport. Megértésért, igazságért besokszor hiába küzd az ember, hogyha te nem vagy vele. De nálad fölleli. Hiába adnak kincseket az ugró új rekordért, s élete minden percét is hiába, mert csak erő és akarat jelölhet pályája csúcsán új meg új határt. Bátorság vagy te, sport. Izom s erő reménye egy lehet csak, s azt úgy hívják merészség. A bátorság nem vakmerő bolondság, de bátor hit a megszerzett erőben. Nyeglék s hazárdok véletlenre lesnek. A te merszed, hogy ismered erődet. Tisztesség vagy te, sport. Ha tőled jő, igaz kincs a dicséret, mert csak derék munkával nyerhető. A versengésnek görbeútja is hitványfogások sorsa büntetés, és megvetéssel sújtanák, aki a pálmát álnok csellel küzdené ki. Az öröm vagy te, sport. Szabadra testünk, örömtől remeg, ragyog szemünk, erőnkben vérviharzik, és tiszta szárnyra kél a gondolat. Nyomasztó súlytól szabadul a lelkünk, s boldog létét újjongva hirdeti. A termékenység vagy te, sport.
Megnemesíted az emberi fajt célra törő úton. Rossz csirákat elfojtasz, eltüntetsz foltokat, a tisztaságot bősz méregtől óvod. Erőtől duzzad az atléta, és fiakra vágyik, akik a babért dicsőséggel aratják, miként ő. A béke vagy te, sport, a népeket egymáshoz fűző szép szalag, és testvérré lesznek mind általad, önuralomban, rendben és erőben. Mert önbecsülést tanulnak az ifjak tőled, s más népek jellemét is épp úgy megértik, s nagyra tartják, hogyha te tanítod túlszárnyalni őket egymást. Mert versenyed a béke versenye. A Magyar Köztársaság elnöke a 10. paralimpiai játékokon elért kiemelkedő eredményük elismeréséül a Magyar Köztársasági Érdemrend tisztikeresztjét adományozza Szekeres Pál vívónak. A Magyar Köztársasági Érdemrend kiskeresztjét adományozza Engelhardt Katalin úszónak. Járomi Mónika úszónak. Ráckó Gitta úszónak. Sasváriné Paulik Ilona asztali teniszezőnek. Vereckei Zsolt úszónak. Zámbó Diana úszónak. Az olimpiai játékok érdekében végzett kiemelkedő pedagógusi tevékenysége elismeréséül dr. Bencúr Miklósné Bartos Judit asszonynak, a Bárci Gusztáv Gyógypedagógiai Főiskola docensének. A sportolók felkészítésében végzett eredményes tevékenysége elismeréséül Koller István úrnak, a Humanitas Szövetkezet elnökének. A Magyar Köztársasági Arany Érdemkereszt kitüntetést adományozza Pancsa József úrnak, a Magyar Mozgáskorlátozottak Sportszövetsége elnökének. Pálfi Judit vívónak. A Magyar Köztársasági Ezüst Érdemkereszt kitüntetést adományozza Dénes József úrnak, a Vakok és Gyengéllátók Országos Szövetsége korrektorának. Dr. Gruisz Katalin asszonynak, a Budapesti Műszaki Egyetem adjunktusának. Miniszterelnök úr, ismertetést befejeztem. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A Miniszterelnöki Hivatal, a Belügyminisztérium, az Országos Testnevelési és Sporthivatal, a Magyar Olimpiai Bizottság a paralimpián kiemelkedő sportteljesítményt elért sportolókat és edzőiket dicséretben és jutalomban részesíti.
Felkérem Kunce Gábor belügyminiszter urat az elismerések átadására. Olimpiai érmet szerzett sportolók. Engelhardt Katalin úszó. Járomi Mónika úszó. Pálfi Judit vívó. Ráckó Gitta úszó. Sasváriné Paulik Ilona asztali teniszező. Szekeres Pál vívó. Vereckei Zsolt úszó. Zámbó Diana úszó. Az olimpiai érmet szerzett sportolók edzői Batizi Sándor úr, Belicai Sándor úr, Feletár György úr, Horváth Zsolt úr, Kállai Katalin asszony, Koller István úr, Paksi László úr, Sarnyai Ilona asszony. Negyedik, hatodik helyezést elért sportolók. Becsei János úszó, az elismerést édesanyja veszi át. Hegedűs Béla atléta. Horváth Sándor atléta. Kovács Ervin úszó. Pap Anita atléta. Bazincár Attila atléta. Ponyori Sándor atléta. Szávai Csaba erőemelő.
Az ülő röplabda csapat tagjai Domokos András, Kovács László úr, Laluja Tibor úr, Makarovszki Sándor úr, Marosi József úr, Mányák Attila úr, Peres János úr, Stircer József úr, Szabó László úr, Széchenyi Lajos úr. A negyedik, hatodik helyezést elért sportolók edzőit Balog István úr, Dosek Lajosné asszony, Kenderes Gábor úr, Rákhely Béla úr, a Magyar Paralimpiai Csapat vezetőjét, Pancsa József urat. Oda. Miniszter úr befejeztem ismertetést. Hölgyeim és uraim, kedves paralimpikonok, kedves családtagok! Azt hiszem mindkettőnk, Kunce Gábor és a magam nevében is mondhatom, hogy nagy örömmel jöttünk erre a találkozásra, és úgy ítélem meg, hogy az a szerény jutalom, kitüntetés, amelyben önök részesültek, az teljes mértékben megérdemelt. Megérdemelt, hiszen minden sportolónak elsősorban önmagát kell leküzdeni a nehézségeken és próbákon át, ami a pályafutását jellemzi. Ez még inkább vonatkozik önökre. Tudom, hogy önök között vannak olyanok, akik aktív sportolók voltak, és a későbbi sport segített sportolás abban, hogy megtalálják a helyüket. Mindahogy nagyon sokan vannak önök között olyanok, akiket a sport éltetett, és éltet ma is. Én ezt személyesen is át tudom érezni, hiszen nagyon sok nehézségen segített át a sportolás. Meggyőződésem, hitem szerint a társadalom önökre, kedves olimpikonokra úgy tekintenek,
Mindakik valamennyien aranyérmet érdemelnek. Akármilyen helyezést is értek el a bajnokokon, érmeseken kívül. Hemingway szavaival élve, az embert meg lehet ölni, az embert meg lehet nyomorítani, de legyőzni sohasem lehet. Mindhogy az egész emberiséget se lehet sohasem legyőzni. Én ennek jegyében emelem poharam az önök teljesítményére, sikerére, egészségére, és arra, hogy mindannyian együtt boldoguljunk. Kedves egészség! Tisztelt miniszterelnök úr, miniszter és államtitkár urak, hölgyeim, uraim, sportbarátaim! Mint a magyar paralimpiai csapat vezetője jelentem, hogy az itt jelenlévő sportolók és vezetőik maradéktalanul eleget tettek a június 30-án köztársasági elnök úr jelenlétében letett paralimpiai fogadalmuknak. Az ismert körülmények ellenére mindenki a magához mérhető maximumot és legjobbat nyújtotta. Eredményeink ismertek, mindösszesen 92 paralimpiai pontot szerzett a csapat. Köszönhető mindez a sportolók áldozatos felkészülésének, edzőik szakmai munkájának, a Magyar Parlament, a Népjóléti Minisztérium, a Magyar Olimpiai Bizottság és az Országos Testnevelési és Sporthivatal segítségének és támogatásának. Örömet jelentett számunkra, hogy a média kiemelten foglalkozott a paraolimpiával. Nagyon jól esett a repülőtéri fogadás, amikor hazatértünk, és külön köszönet miniszterelnök úrnak a hozzánk eljutatott leveléért, melyben a paraolimpiai csapattagokat úgymond idézőjelben az épekkel egy szinten ismeri el. Magam és sporttársaim nevében nagyon szépen köszönöm ezt a mai ünnepet, és azt a jutalmat, amit kaptunk. Az atlantai paraolimpia tanulságait levonva azonban tudomásul kell vennünk, hogy amennyiben Sydneyben hasonló eredményeket szeretnénk elérni, vagy ennél jobbat, a munkát és a felkészülést már most el kell kezdeni. Ezért arra kérem önöket, hogy ne felejtsenek el minket, továbbra is támogassák és szeressék a parasportot. Köszönöm szépen!